No, ismét jó estét kívánok mindenkinek. Itt az Aprémio lassan évvégi tájékoztatóján, aminek egyébként legnagyobb szelete a geológiáról fog szólni. Természetesen betekintést nyújtunk az eddigi eredményeinkbe, illetve a Web3-as blockchain kriptó részben a 2026-os tervekről is fogunk beszélni. Engedjétek meg, hogy bemutassam itt, ha nem ismernétek a kollégáimat. Én Szőke Gergő vagyok, a marketing és sales vezetője az Aprémio projektnek. Itt mellettem ül Zoltán, Richárd, Tamás és Mihály. Indítom a prezentációt, egy pillanat. A prezentáció közben, ha jól tudom, itt a Webex felületén írásban tudtok kérdéseket feltenni, és hogyha időnk engedi, akkor mindenféleképpen szeretnénk ezekre a kérdésekre természetesen válaszolni. Ha nem, akkor ezeket a kérdéseket be tudjuk gyűjteni, és később mindenféleképpen valamelyik social platformunkon igyekszünk választ adni, vagy a megfelelő információt eljuttatni önöknek, nektek. Vágjunk is bele, hogy az Aprémio évvégi jelentésénél itt a következő rövid programot tettünk nektek össze. Egy rövid bevezetés után hosszabban Ricsi fogja taglalni a geológiai eredményeinket, amit előre annyit elárulhatok, hogy kimagaslóak. Ezután titeket, a tulajdonosokat fogunk tájékoztatni kulcsfontosságú adatokról, számokról a 2024-es évből, és a 2025-ös évre tekintve pedig a tervünket fogjuk nektek bemutatni, végén pedig a kérdések és válaszok. Úgyhogy itt a bevezetésnél átadnám Zoltánnak a szót, röviden a cégcsoportról és a projektről, hogyha pár szóban tudnál beszélni. Jó estét kívánok, szervusztok! Varga Zoltán vagyok, az Arthos Holdingnak vagyok a vezetője. Rendhagyó módon talán egész évben minden szerdán egy rövidebb, hosszabb prezentációt szoktam tartani az érdeklődőknek a projektről. Úgyhogy van, aki már nagyon sokszor hallotta az én hangomat és azt a témát, amit elmondok. Ezt most kizárólag egy kivonatos formában fogom bullet pontokba elmondani, tekintve, hogy a mai estének a célja az, hogy Pap Richárd Ricsi kollégánk, aki a projektnek a vezető geológusa, egy szakmai tájékoztatást adjon nektek arról a háttérről, ami az Aprémio projekt mögött található, történetesen az afrikai bányaprojektünkről, a projektben folyó munkáról és azoknak az eredményéről. Nagyon röviden az, hogy miért ülünk itt, ez tulajdonképpen 15 évre nyúlik vissza. Az Arthos Holding 2008-ban alakult Bécsben, a mai napig ott van az anyacégünk és ott van a cégközpontunk, bár az operáció itt van Budapesten. Nagyon sok mindennel foglalkozunk, a core businessünk és az eredeti üzleti tevékenységünk aranyértékesítés volt, aranykereskedelem. Ma már egy közel 40 cégből álló cégcsoportról beszélünk, ahol a nemesfém értékesítésen túl hitelezéssel, flottakezeléssel foglalkozunk, van egy építőipari divíziónk, luxuslakásokat fejlesztünk, és további más üzleti érdekeltségeink mellett a fő projektünk immáron több mint 12 éve az az afrikai jelenlét és bányaprojekt, aminek az egyik nagy mérföldkövéhez érkeztünk a mai este folyamán, vagy tulajdonképpen azt kell, hogy mondjam most évvégén. Őrült pénzt, energiát, időt investáltunk a projektbe. Ahogy mondtam, közel 12 évünk ment el idáig a projektre. Nem mondom, hogy néha nem dolgoztunk vakon, nem mondom, hogy néha nem keseredtünk el. Aztán a térdrerogyás után felálltunk, és újult erővel, nagyobb energiával folytattuk a munkát. Ma azt kell, hogy mondjam, hogy megérte, bár még az aranyat nem hoztuk ide, tudjuk, hogy ott van, jelentős mennyiségű van ott. Nagyon megfeszített és átgondolt munkával
dolgozunk és dolgoztunk, és felelősségteljesen dolgozunk, és felelősségteljesen tekintünk a jövőbe. Ehhez a munkához és a projekt további finanszírozásához hoztuk létre az A-Premium nevű tokenünket, amely 2022 óta van fönn a blockchainen. Amikor ezt létrehoztuk, akkor kérdés volt, hogy vajon mi lesz a digitális világban, mi lesz a kriptovilágban, és sok bizonytalanság mellett döntöttük el azt, hogy elindulunk a kriptovilágban. Eredetileg kizárólag a token, illetve kizárólag a bánya finanszírozása és kutatása volt a cél, amiért létrehoztuk az A-Premiumot. Ma már azt gondoljuk, hogy ez egy önálló komoly üzlet, és önálló komoly befektetés, és egy önálló láb, aminek továbbra is részben a célja a finanszírozás, hosszú távon azonban egy komoly profit lehetőséget és üzleti lehetőséget látunk az A-Premiumban, úgyhogy nem csak az Afrika irányában, hanem az A-Premium irányában vagyunk mérhetetlenül elkötelezettek, és azt gondolom, hogy azok a kollégáim, akik most itt ülnek mellettem, és azok a kollégák, akik most nem ülnek itt, de még sokan vannak, részben Magyarországon, részben pedig Maliban, azokat egy nagyon nagy köszönet illeti az én részemről, mert hogy velem és velünk együtt küzdöttek, és a bizonytalanságban és néha a reménytelenségben, aztán a sikerekben és az örömben együtt sírtunk és együtt nevettünk, úgyhogy ezen az úton megyünk tovább. A ma este célja az, hogy azok a meglévő és leendő befektetőink egy betekintést kapjanak foszlányosan legalábbis abból a munkából, amit végeztünk és ahol tartunk. Én minden szerdán elmondom az én kis amatőr geológiai tudásommal azt, ami érdekes a projektről. Ezzel szemben a Ricsi, aki nem csak diplomával, hanem már komoly tapasztalattal és szaktudással rendelkezik, ő sokkal hitelesebben el fogja mondani, hogy mit tettünk meg idáig. Azt tudom mondani, hogy minden egyes szavunkért vállaljuk a felelősséget, mert hogy hitelesek, nem csak hogy hitelesek próbálunk látszani, hanem hitelesek is vagyunk, de mielőtt a Ricsi belekezd, engedjétek meg, hogy a kis Tomi kollégámnak átadjam a szót, aki annó úgy választottunk ki a projekt élére, még junior menedzserként annó, bár most is még nagyon fiatal, hogy a képességén és a tudásán kívül nagyon fontos volt a francia nyelvtudása, és a mai napig, mivel Mali frankofon terület, kamatoztatjuk a nyelvtudását, és most már a tapasztalatát is. Úgyhogy egy pár mondat rátadom a szót a Tominak, aztán jön a Ricsi a szakmával. Köszönöm szépen, jó estét, sziasztok! Igen, tehát, hogy mielőtt rátérünk a szakmai részére a geológiának, illetve ugye azt tudjátok, hogy ez a geológia, tehát most egy 5000 méteres fúrási programnak a vége felé járunk. Jövő év elején fejezzük be ezt a fúrási programot, ezen kívül több mint 10 000 méterünk van megfúrva. Ugye egy geológiai riport készült ezekből a fúrásokból, ami az A-Premiumnak megadja azt az alapját, ami a támaszték lesz, az ártámaszték lesz a közeljövőben. Azt kell, hogy mondjam, hogy mielőtt rátérünk a szakmai részre, szeretném, hogyha látnátok, hogyha a kontextusba tudnátok helyezni ezt a riportot, hogy mennyire komoly és mennyire nehéz munkát végeznek a kollégáink lent Maliban. Júliusban volt szerencsénk lemenni. Az igazság, hogy a körülmények, az, hogy a fővárosban naponta 2-3 órát nincsen áram, az, hogy 30-40 fokok vannak non-stop, a kígyók, a skorpiók, a moszkítók, illetve az a heroikus munka, ami lent folyik, azt gondolom, hogy nem tud belekerülni egy riportba, de jó, hogyha tudjátok, hogy itt egy nagyon-nagyon komoly munka folyik azért, hogy most itt ülhessünk, és akkor át is adnám a szakmai részét. Köszönöm szépen Tomi, és mindenkinek a felvezetést. Egy pontosításra lennék, Tomi, az irányodban. Bamakóban nem 2 órát nincs áram, hanem 2 órát van áram naponta. Tehát ezt úgy kell ténylegesen elképzelni, hogy lényegében az egész terület és az egész város generátorokról működik. És ugye mi nem a fővárosban dolgozunk, pontosabban a helyi csapat nem a fővárosban dolgozik, hanem vidéken dolgozik. Napelemek, akkumulátorok és minden más, ami rendelkezésükre áll, az úgy tudott létrejönni, hogy a GGS csapata megadta nekik a lehetőséget arra, hogy építkezzenek. Egy gyönyörű terület lett létrehozva, egy gyönyörű raktár lett létrehozva, és egyébként akik ott vannak, aktívan minden nap dolgoznak, azok ténylegesen óriási munkát végeznek. Tehát látni fogjátok, hogy mi is az, amit pontosan sikerült elérnünk az ő munkájuk segítségével.
Ugye, ahogy azt már nagyon jól tudjuk, a GGS Mali kutatási területe, ez Dél-Maliban helyezkedik el. Ugye Maliban található az észak-afrikai régiónak a legnagyobb aranytelepei, természetesen nem csak Maliban, hanem Mali és a környező országokban, de nagyjából csak egy néhány 100 kilométeres sávot kell elképzelni, tehát kvázi, mintha Maliban lennénk. A területnek a regionális geológiája, ez egy óriási potenciállal bír, ugye rengeteg aranytelep van, rengeteg folyó van, rengeteg víz van, ugye itt 2 évszak van, lényegében vagy esik az eső, vagy pedig nem esik az eső, és hogyha esik az eső, akkor azok a kőzetek, amik aranyat tartalmaznak, kimosódnak, és aztán az arany valahol le fog telepedni. Az a terület, ahol mi dolgozunk, az összesen 65 négyzetkilométeren terül el, kitűnő felszíni adottságai vannak, ami lényegében abban nyilvánul meg, és számunkra talán ez a legfontosabb, hogy rengeteg felszíni, időszakos és állandó vízfolyás, folyó, patak és egyéb víz keresztezi a területet. Ugye ezek a területek azok, amik idővel feltöltődnek, geológiai léptékben itt nem csak néhány 10, néhány 100, hanem néhány 1000-10 évről is beszélünk. Tehát rengeteg idő áll rendelkezésre ahhoz, hogy feltöltődjön ez a terület, lerakja az aranyat, és mi ezt az aranyat pedig megpróbáljuk most megtalálni. A bal alsó ábrán látható térkép az egy topográfiai térkép, tehát egy magasság térkép. Itt a zölddel jelölt területek azok, amik alacsonyabban vannak, amiket valamikor egy vagy több folyó feltöltött, és potenciálisan alluviális, azaz torlatos aranytelepek keletkezhettek. Ugye ez a mi 65 négyzetkilométerenken belül nagyjából a keleti-észak-keleti régiót jelöli, és majd látni fogjátok, hogy ez az a rész, amit mi most szeretnénk a lehető legkomolyabban és legjobban megkutatni. A helyi adottságokhoz még hozzátartozik az is, hogy Maliban évszázados hagyománya van a kézi aranymosásnak, a kézi aranybányászatnak, és maguk a mali szabályozások is megengedik azt, hogy a megfelelő időjárási és egyébként mezőgazdasági egyéb körülmények mellett a helyi lakosok azok kézzel, tehát nem gépi, hanem kézi erővel aranyat mossanak. Ez nekünk egy óriási segítség, mert ők már eleve kijelölték azokat a zónákat, amik számunkra érdekesek tudnak lenni. Természetesen ugye ez azt is jelenti, hogy részben ezeken a területeken már tudunk, vagy tudtunk is korábban is olyan mintákat gyűjteni, amik aranyat tartalmaztak. Itt például megint csak a bal alsó képen lehet látni néhány picike kis szemcsét, amik ugye arany jelenlétét valószínűsítik, és pontosabban aranyat sikerült kimosni a mintákból. Mindezeken túlmenően maga ezen a 65 négyzetkilométeres területen egészen 1950-től kezdve folynak kutatások. Francia, szovjet, japán és természetesen mali geológusok, geokémikusok, geofizikusok vizsgálták a területet. Ezek egy óriási adathalmazt hoztak létre, amit megpróbáltunk a lehető legnagyobb tudásunk szerint feldolgozni. 2015. októberében a PDRM, ami a Mali Bányászati Minisztériumnak egy laboratóriuma, talajgeokémiai vizsgálatokat végzett a GGS megbízásából, és ezek az eredmények lehetővé tették azt, hogy több különböző ponton, a 65 négyzetkilométeren belül olyan helyeket jelöljünk ki, ahol pozitív aranyanomáliát észleltek. Ugye ez azt jelenti, hogy ott van arany, vagy legalábbis valószínűsítjük, hogy van arany. Ezeknek az adatoknak a kiértékelése véget és a pontosítása véget 2020 és 2021-ben megtörtént az első fúrási program. A térképen sárgával jelölt pontok jelölik azokat a helyeket, ahol fúrások készültek. Itt az elsődleges célja a fúrásoknak az volt, hogy a területnek a geológiáját sokkal jobban megismerjük, tudjunk meg olyan információkat a mélyből, itt akár több száz méteres mélységről is beszélünk, amik kulcsfontosságúak lehetnek számunkra azért, hogy azonosítjuk azokat a mélyben lévő aranytelepeket és aranykészleteket, amik rendelkezésünkre állnak. Több mint 35 000 laboratóriumi elemzés készült a megvett mintákból. Ugye ezek a laboratóriumi elemzések nem csak aranyat mutattak ki, és nem csak aranyat vizsgáltunk velük, hanem különböző olyan elemeket is, amik óriási segítséget nyújtanak a geológusok számára ahhoz, hogy tudjunk valamilyen irányt mutatni, vagy irányt adni a későbbi kutatásoknak. 2022 és 2023 során a csapatunkkal egy kézi alluviális mintázási tervet készítettünk el, amit a helyi csapat, tehát a Maliban lévő magyar és mali kollégák végre is hajtottak. Itt további 270 darab minta került begyűjtésre és elemzésre. Ugye itt meghatároztuk ezeknek a mintáknak az aranytartalmát, valamint különböző metallurgiai, tehát fémtani, kőzettani, ásványtani méréseket is végeztünk, hogy minél pontosabban tudjuk azonosítani azokat a teleprészeket, vagy azokat a területeket, amik számunkra érdekesek tudnak lenni.
Ez a mérés sorozat és ez a kézi mintázási sorozat egy óriási siker volt. Azt kell mondjam, talán egy átütő siker volt. Ténylegesen megtaláltuk az aranyat a felszín közelében, számos olyan helyszínt tudtunk találni, ahol több 10, akár 15-20-30 darab aranyszemcsét tudtunk kiszedni a mintákból, és itt arról beszélünk, hogy csak egy néhány 10 g, akár 100 g minta, tehát hogy rengeteg aranyat tudtunk belőle találni, és ezeket egyesével ki is szedegettük a mintákból. Ugye az elvégzett fémtani elemzések kimutatták azt, hogy a felszín közelében talált aranyszemcsék, tehát ezek a kis aranyrögök, ezek 90% arany és 10% ezüst tartalmúak, ami lényegében megfelel az általános elvárásoknak, de azért mégis lehet azt látni, hogy azért itt nem csak arany, vagy nem feltétlenül csak arany, hanem nagyon sok másik egyéb elem is tud dúsulni ezeken a területeken. A kézi mintázási program segítségével azonosításra került az az elsődleges aranytartalmú réteg, ami potenciálisan egy jövőbeli bányának adhat helyszínt, és a későbbiek során, 2023 év vége fele elkészítettük azt a fúrási tervet, amelyben 253 darab fúrási pont lett kijelölve, összesen 2,5 négyzetkilométeren. Ez a program el is indult 2024-ben, itt már sekély mélységeket céloztunk meg, nem volt szükségünk arra, hogy több száz métereket fúrjunk egy pontban. A célunk az volt, hogy a könnyen elérhető, könnyen kibányázható területeken vizsgáljuk meg az aranynak a mennyiségét. Ugye a fúrási program, ahogy mondtam, egy óriási munka. Itt magmintákat gyűjtünk, magmintákat fúrunk egy ferdefúrás segítségével. Ezek a minták, amik kijönnek a felszínre, megvizsgálásra kerülnek a helyi geológusok által, de rengeteg adat, rengeteg fotó és mérés kerül el Magyarországra hozzánk is, valamint a kigyűjtött mintáknak a felét elküldjük laboratóriumi elemzésre, hogy meghatározzuk azoknak az aranykoncentrációját. Ez egy óriási munka. Látni fogjátok azt, hogy csak laboratóriumi mérésekből több mint 4000 kg-nyi minta, laboratóriumi mérésekre több mint 4000 kg-nyi minta lett elküldve, és azért ennek még a másik fele helyben ott van, ládákban tárolva. Tehát el tudjátok képzelni, hogy azért ezt a 4000, pontosabban 8000 kg, 8 tonnányi kőzetet a felszínre kellett hozni, el kellett tárolni, raktározni kell. Ugye ezeknek a fúrási programoknak, geológiai munkáknak van egy nagyon szigorú minőségbiztosítása, amit ugye követni kell ahhoz, hogy ezeket az eredményeket fel tudjuk a későbbiekben is használni. A begyűjtött adatok alapján, valamint a korábban kapott adatok alapján, tehát egészen 1950-től kezdve az összes rendelkezésre álló adatot számítógépes adatbázisba rendeztük, és elkészítettünk egy nagyon pontos 3D-s geológiai modellt. Itt meghatározásra került az az aranytelep, ami lényegében számunkra most a legnagyobb potenciállal bír, és majd látni fogjátok, hogy óriási mennyiségben tartalmaz aranyat. Itt a képen, de bal alsó képen lehet látni egy metszetet abból a 3D-s modellből, amit készítettünk. Világos zölddel lehet látni azokat a fúrásokat, amik lemélyültek. Ezeknek nagyon pontos GPS koordinátája van, tehát tényleg ott készültek a fúrások, ahol a térképeken vannak jelölve. És lehet látni közte azokat a rétegeket, leginkább sötétebb zölddel, ami a lehető legtöbb aranyat tartalmaz a számunkra, és majd látni fogjátok, hogy ez pontosan mit is jelent. Ugye, ahogy mondtam, 4000 kg minta laboratórium elemzése készült el, és az összes mintát tekintve átlagosan 0,2 g per tonna aranyat tartalmaznak a minták. Azonban ugye a geológiai munka során ugye itt mindent figyelembe veszünk, akkor, amikor kiértékeljük a telepnek az össz aranytartalmát és az össz mennyiségét, akkor viszont csak azokat a talajrészeket és kőzetrészeket veszük számításba, amik ténylegesen nagy mennyiségben tartalmaznak aranyat, méghozzá kibányázható aranyat. Itt az átlagos aranykoncentráció az 1,2 g per tonna, ami azért a Maliban lévő bányászati művelés számára is, vagy Maliban lévő bányászati művelés esetén is egy nagyon-nagyon jó aranykoncentrációt mutat. És ezekben a rétegekben a jelenlegi még nem befejezett fúrási programban összesen 13,59 tonna aranyat tudtunk megmérni. Ugye mondom, ez egy nem befejezett fúrási program, jelenleg a tervezett 2,5 négyzetkilométerből még mindössze 1 négyzetkilométert fúrtunk meg, tehát még több mint a fele hátra van a munkának. Ez remélhetőleg idei év végén, jövő év elején be fogjuk tudni fejezni. És természetesen nem csak ebben a fúrási programban gondolkodunk. Ugye, ahogy mondtam, 2,5 négyzetkilométer a cél lényegében 2024-re, 2025-nek a legelejére, viszont már elkészítettük a következő kutatási tervünket, ami további 5 négyzetkilométert fog hozzárakni a megkutatandó területhez, és ennek a befejezése az 2026 végére várható.
Így ugye, hogyha jól számolok, akkor azt tudjuk mondani, hogy összesen 7,5 négyzetkilométernyi terület lesz megkutatva 2026 végére. Ahhoz, hogy minél pontosabb adatokat és információkat tudjunk szerezni, nem csak fúrási programot hajtunk végre, hanem például kijelöltünk egy szisztematikus talajgeokémiai vizsgálatsorozatnak a helyszínét, ahol további felszíni mintákat fogunk gyűjteni, és különböző elemanomáliákat, különböző kémiai elemanomáliákat próbálunk azonosítani, amik pontosítani tudják a 2025-ös és 2026-os terveket. Ezen kívül, ami még nagyon fontos, hogy létre fogunk hozni, pontosabban végre fogunk hajtani egy geofizikai méréssorozatot is, amely a különböző rétegeknek a folytonosságát vizsgálja, valamint sokkal pontosabban meg fogjuk tudni határozni azt a területet, ahol remélhetőleg a jövőbeli bánya el fog majd készülni. És ugye amit még nagyon fontos kiemelnem, hogy összességében, ugye most 7,5 négyzetkilométerről beszélünk egy 65 négyzetkilométeres területen belül, és ennek a 65 négyzetkilométeres területnek a jelenleg meglévő információink alapján 20 négyzetkilométeren terül el az a potenciálisan aranytartalmú, alluviális, tehát a torlatos aranytartalmú része, amit érdemes számunkra megkutatni egy ilyen sekély fúrási programmal. Ez alapján elmondható az, hogy lényegében 2026 végéig összesen a 35%-a lesz megkutatva annak a területnek, ami potenciálisan aranyat tartalmazhat. Úgyhogy még nagyon-nagyon sok munka van előttünk, nem csak 2026-ban, hanem 2027-ben, 2030-ban, és így tovább, és így tovább. Én most itt laikusként hadd kérdezzek egy gyorsat. Itt ugye akkor jól értem, ugye arról van szó, hogy itt 2026 végéig a 20 négyzetkilométer 35%-át tervezi a GGS megkutatni, és most jelenleg 1 négyzetkilométeren található ez a 13,5 tonnás előrejelzés. Tehát, hogyha így ez szerint a trend szerint haladunk tovább, akkor igencsak komoly gyarapodásra számíthat az aranytartalékok területén a GGS, ugye? Hát, amit el tudok mondani, az az, hogy ez a 13,59 tonna arany, tehát mondjuk 13,6 tonna arany, ez múlt heti adat. Minden nap folynak fúrások. Pont a tegnap... Folyosón tegnap, vagy most is egy órája is beszéltetek, hogy megint jött be ugye valami. Így van, megint jöttek be laboreredmények, lényegében minden héten kapunk egy csapat új laboreredményt, tehát egy hétnyi minta, ami egy hétnyi fúrásnak a mintája kerül laboratóriumba, azokat megmérjük. És hát azt kell mondjam, hogy most itt a 8 fúrás, aminek az eredménye megjött, az mind a 8 tartalmazott aranyat, és lényegében mind a 8 olyan területről származik, ami a jelenlegi prognózisunkat erősíti. Úgyhogy nagyon nagy becslésekben nem szeretnénk menni, de úgy érzem, hogy ez a trend, ez remélhetőleg azért folytatható a jövőben. És köszönöm szépen! Azt továbbra is szeretném mondani, hogy ha kérdésetek lenne, akkor a jobb alsó sarokba található Q&A kis kérdőjelre kattintva be tudjátok képelni a kérdéseket, és akkor megpróbálunk majd rá válaszolni. De én akkor folytatnám tovább a kriptodevizánkkal, az aprával kapcsolatos rövid áttekintést 24-be. Mi most már ezt így november végén elkezdjük az évösszegzést, mondjuk így. Hát természetesen azért még nagyon nagy munka van itt az utolsó hónapban is előttünk. Hétfőn ugye a Bitmárton listázódunk, úgyhogy ezért ez egy óriási mérföldkő, én úgy gondolom, az Aprémió életében, de látjátok azt, hogy körülbelül az előértékesítési fázis ilyen 3,5 millió dollárnál jár, lassan meg lesz a 10 000 token tulajdonos, innentől kezdik el már a legmagasabb szintű tőzsdék is mondjuk úgy, hogy komolyan venni az adott projektet, és 25 000 tagja van igazából a digitális közösségünknek, ennek a legnagyobb része természetesen Telegramon. Ha még oda nem csatlakoztatok, akkor Telegramot töltsétek le, és ott az Aprémió közösséget keresve már egy egészen vibráló és aktív csoportnak a részesei lehettek. Itt angolul megy a kommunikáció, de nagyon fontos kiemelni, hogy talán most már 5 vagy 6 lokális Telegram csoport is nyílt, van kimondottan Aprémió Arábia, tehát egy arab nyelvű csoportunk, de külön a Fülöp-szigeteken és az ázsiai
közösségi tagok is, azt hiszem, hogy tájföldiek nyitottak egy külön csoportot. Ennek igazából már nem is mi vagyunk a moderátorai, ők olyan aprémió pártolók, akik maguk gyakorlatilag felvették ezt a márkanagyköveti szerepet az adott területükön, és folytatnak eszmecserét a projektünkről. Kulcsfontosságú stratégiai partnerségeket hoztunk, mind technológia, gondolok itt a Buy Economy, a bankkártyás fizetési lehetőség, vagy más egyéb könnyített token elérési formához kapcsolódóan, de a market makerünk, az Artis is egy ilyen együttműködés, ők lesznek a felügyelői és a védelmezői, illetve a segítői a kereskedési lehetőségeinknek, illetve ez is egy még nem bejelentett hír, de igazából én úgy szoktam mondani itt a cégen belül, hogy az okos szerződés auditok Bentley-ével, a Hakennel is megállapodást, partnerségre léptünk, és ők csinálták a legfrissebb okos szerződés auditunkat, ami nyilván az eredményt látva már mondhatom, hogy a legmagasabb standardeknek megfelel, és ennek a riportját is hamarosan látni fogjátok. Terveink közt van, nem állunk meg a hétfői listázással, az, hogy további magasan jegyzett tőzsdékre vigyük az APRA tokent. Ugye jelenleg a Bitmarttal körülbelül 8-10 millió felhasználót fogunk elérni, és az a cél, hogy még ezt 2025 első negyedévben összesen triplázzuk, és azt mondom, hogy ilyen 30-40 millió felhasználóhoz eljusson a token kereskedésének a lehetősége. Lemenedzseltünk egy arculatváltást, és elindítottuk a saját podcastunkat is a YouTube-on, a Token Talk podcastet. A 2025-re tekintve pedig egyébként a mai nap a weboldalunk is meg fog újulni, ahol ezt az idővonalat már meg fogjátok találni, és látni fogjátok azt, hogy mi a jövő éves tervünk, mik az olyan főbb mérföldkövek, amit mindenképpen szeretnénk az első, második, harmadik, majd a negyedik negyedévben végrehajtani. Röviden összefoglalva, belefogunk az ökoszisztéma bővítésébe, gondolok itt akár majd az autóvásárlási, ingatlanvásárlási lehetőségre. Mindenképpen több blokkláncon szeretnénk az aprát látni, hogy ez most Polygon, vagy esetleg Solana, de egyébként valós fedezet alapú tokenek számára külön blockchain is jött már létre, ezt is vizsgáljuk. Ez egy elég rigorózus, aprólékos munka, hogy ezeket az elemzéseket lefolytassuk, illetve utána olyan biztonságos lehetőséget nyújtsunk a token migrálására majd a Binance Chainről esetleg más láncra is, hogy ez megfelelő standardeknek működjön. Hát ez megfelelő előkészítést, időt és szaktudást vesz igénybe, de már ezt is elkezdtük fontolgatni. Nyilván ennek mi a célja? Az a célja, hogy megint csak mondjuk egy Polygon ökoszisztémára, nem is beszélve a Solanáról, újabb több 10 millió felhasználóhoz, az adott blokklánc közösségi csoportjaihoz juthatunk el, és aki mondjuk nem szereti, vagy nem kereskedik például a Binance Chain eszközeivel, az ott megtalálható tokenekkel, majd valószínűleg később találkozik velünk, akár Polygonon, akár máshol. Úgyhogy ebből nyugodtan én úgy gondolom, hogy szemezgessetek majd a megújuló weboldalon, holnap reggel 10 és dél között már biztosan éles lesz, ugyanúgy, ahogy eddig is a magyar és az angol weboldal is természetesen elérhető, úgyhogy nézzétek majd át ezt az idővonalat, és bármi kérdésetek van, akkor tudtok hozzánk fordulni. És átadnám egy rövid összegzésre Zoltánnak a szót, ezután pedig akkor, ha kérdések vannak, akkor arra tudunk válaszolni. Így zárásként néhány gondolat, amikor a Ricsi elmondta a prezentációját, és megjelent az a szám, hogy több mint 35 000 labormintát vizsgáltattunk, kirázott a hideg, és nem csak azért, mert őrült összegekről beszélünk,
Ugye ezt elmondtam többször, hogy idáig nagyságrendileg $9 millió fektettünk a projektbe, ennek a 85-90%-a az afrikai részre ment el, és a 10-15%-a pedig magára az aprémióra, aprémió fejlesztésre, marketingre, tőzsdei listázásra, stb. De a másik szám, amit szintén a Ricsi mondott, hogy 8 tonna mintát vettünk ki, ez csak a fúrási programokból, ha jól értettem. Csak idén. Ezt képzeljétek el, hogy 8 tonna mintát kivenni egy 5 cm átmérő csőből. Tehát, hogy heroikus munkát végeznek a kollégáink. Mi nem vagyunk ott a területen, cserébe mi szellemileg és idegileg le vagyunk terhelve, mert elég sok stresszt okoz ez az egész történet. A lényeg, ami előttünk áll, az 5000 méteres fúrási programot szeretnénk január körül befejezni, időjárás és egyéb más függvényében. Nagyon fontos és bődületes szám ez a 13,6 tonna, ami gyakorlatilag egy $3000 unciánkénti árral, amit reálisan jövő év első felében várunk. Ez egy 1,3-1,4 milliárd dolláros értékről beszélünk. Őrült mennyiség, és nagyon magas érték. És nagyon fontos azt megérteni és tudni, hogy az 5000 méterből 2500 métert vittünk laborba. Picit többet, de a régiekből is vittünk. Tehát valóban a tegnapi prezentáción elmondtam, hogy tegnap 13 óra 33-kor kaptuk a legutolsó labor eredményeket, ami szintén 8 lyuk volt akkor ezek szerint. Tehát ha nem ma tartanánk ezt a prezentációt, hanem jövő héten, akkor a Ricsék lehet, hogy azt mondanák, hogy nem 13,59, hanem 14,2. Most mondtam egy számot ex-has. Tehát nyilván egy geológiai szoftverrel, aminek zárójelben mondom horribilis a napi bérlése, geológiai szoftverrel számolják a várható arany mennyiséget. Ebben nem azt akarom sugallni, hogy ha 13,6 tonna mennyiséget igazolnak a geológusaink a Földben, akkor az 5000 méteres laborral ennek a duplája lesz, de az biztos, hogy több, hogy 100 kilóval, vagy néhány tonnával, vagy sok tonnával ezt majd tavasszal, mondjuk január végén, február elején már fogjuk látni. A matekot illetően nagyon fontos az, ugye azt mondtuk, hogy 1 milliárd darab tokent hoztunk létre. Nagyon fontos, hogy ez nem azt jelenti, hogy 1 milliárd darabot értékesítünk. A white paperünk alapján ehhez a projekthez kapcsolódóan, tehát ehhez a geológiai területhez és ehhez a licenszhez kapcsolódóan maximálisan 100 millió darab tokent értékesíthetünk. Én azt gondolom, hogy ennél jóval kevesebbet fogunk, mert hogy a finanszírozási igényünk, amely a kutatásokra és a bánya megnyitására szükséges, az várhatóan ennél jóval kevesebb értékesítéséből is teljesülni fog. De a lényeg az, hogy ugye azt mondtuk, hogy minden megtalált arany mennyiségének az 50%-a az a token tulajdonosokat illeti meg. Ezért egy nagyon egyszerű matekkal az 1 milliárd token az eddig most leigazolt arany mennyiségére 0,66 centet jelent. Még egyszer mondom, várhatóan ennél jóval több aranyunk lesz már január végén. A listaár, amivel el fogunk indulni jövő héten, az 0,75 cent lesz. És hát nagyon reméljük, hogy a piac nem csak magyar nyelven, hanem angol nyelven is megérti azt az összefüggést, amiről mi most beszélünk. És nagyon-nagyon reméljük azt, hogy hosszú távon, ahogy egyre több aranyat találunk, ugye a token fundamentálisan is erősödni fog. Én nem szeretnék nagyon erős becslésekbe bocsátkozni, de nyilvánvalóan, hogyha ezt a 7,5 négyzetkilométert 2 év alatt megkutatjuk, azt gondolom, hogy azért egy reálisan, nagyon óvatos becsléssel 2-3 szoros mennyiséget abszolút van realitása, hogy megtalálunk, és akkor nem beszélünk arról a hype-ról, amely most pillanatnyilag az egész kriptopiacot és bika piacot jellemzi. Ugye a Bitcoin, mint az egyes számú kriptovaluta a világon napról napra rekordokat döntöget, ha jól tudom, $94,000 körül volt a... Már 97. Jézusom, $97,000. Szerintem hétfőn, mikor listázunk, akkor üti át a százat.
ez egy bődületes szám, és amellett, hogy azt gondoljuk, hogy a létező legjobb időben fogunk kijönni a tőzsdére, egyébként amikor megállapodtunk a market makereinkkel, akik egyébként egy holland csapat, ők elemeztük azt is, hogy melyik az a legjobb időszak, amikor egyébként a piacok jól reagálnak egy új bevezetésre, és ez október, november és a december eleje volt, de tulajdonképpen a november kimagaslóan jó volt, és akkor nem tudtuk, hogy ki fog nyerni az amerikai választáson, és azt sem tudtuk, hogy 2025 novemberében a bitcoin milyen árat fog megütni. Mi arra számítunk, hogy abban reménykedünk, mert nyilván a bitcoinban 2-3-as szorzó legalábbis rövid távon nem gondoljuk, hogy lesz. Lehet benne még mondjuk a mostani 90 pluszos árhoz képest egy 10-15%-os árfolyamemelkedés, és azt gondoljuk, hogy ezután reményeink szerint a befektetők elkezdenek kitárazni belőle és profitot realizálni, és ennek a profitnak utat és további befektetési lehetőséget keresni. Mivel reményeink szerint ez a hangulat köszönhető Trumpnak és egyáltalán annak, hogy az egész világ politikusai és szabályzói nem elpusztítani, hanem támogatni akarják a kriptovilágot, csak megregulázni. Ez reményeink szerint most 1-2 évig ki fog tartani. Ezért azt gondoljuk, hogy a kripto, illetve a Binance-ből realizált profit egy része, x ezred része, 10 ezred része az aprában fog landolni, és ha ez ott landol, akkor ez mind erősíteni fogja az árat. Ha erősíti az árat, akkor mi pénzt keresünk, ha pénzt keresünk, még többet fogunk fúrni, és megnyitjuk a bányát, és nyilván, ha eltelik másfél-két év, és bizonyítjuk azt, hogy ott a helyünk a legjobb kriptovaluták között, és a minimum 3 listing az mondjuk egy konszenzus itt köztünk, aztán, hogy ebből hány lesz a végén, azt majd a piac eldönti. Azt gondoljuk, hogy 2-3 éven belül egy igazi sikersztori lehet ebből a történetből. Természetesen kérdőjelekkel tele vagyunk, de eltökéltek vagyunk és keményen dolgozunk azon, hogy menjünk tovább, és ha össze kell hasonlítanom, hogy itt üljünk és stresszeljünk, vagy Maliban a szakadó esőben és az 50 fokban fúrjunk, akkor azért ezt választom. De ez sem egy könnyű munka. És hát készül már a tanulmányterv a bányával kapcsolatban. Ebben is eltökéltek vagyunk, és hiszem azt, hogy képesek leszünk megnyitni a bányát. Ha nem lesz földindulás, ha nem lesz valami olyan extrém gebasz Maliban, amit nem tudunk kezelni, és ha ezt meg tudjuk nyitni a bányát, akkor mindenkinek azt tudjuk bizonyítani, hogy egy magyar cég képes Afrikában bányát nyitni, képes egy aranyalapú tokent stabilan működtetni a blockchainen, és képes egy olyan startupot, ha nevezzük így, létrehozni, ami hosszú távon híres, világhíres, vagy legalábbis elismert lehet a piacon. Úgyhogy ezen dolgozunk. Köszönjük a bizalmat, amit eddig belénk fektettetek. Nem tudok garantált jövőt ígérni. Egy dolgot tudok ígérni, hogy eddig is becsületesen csináltuk a dolgainkat, és ezek után is ezt fogjuk. És ha a holdnap együttállása jól fog működni, akkor ez ki fog fizetődni mindannyiunk örömére és mindannyiunk megelégedésére. Úgyhogy köszönjük, hogy meghallgattatok bennünket, és ha van bárkinek kérdése, akár hangban, akár talán írásban leginkább, akkor mi látjuk itt a kérdéseket, akkor megpróbáljuk megválaszolni. Igen, egy kérdést kaptunk eddig, hogy elérhető lesz ez a prezentáció. Most is itt forog 2 kamera velünk szembe, úgyhogy az egész prezentációt nem hogy PPT, hanem videós formában is meg fogjátok tudni tekinteni. És én még itt csak egy kis zárójelet nyitnék ki, ezzel kelünk, ezzel fekszünk, itt a 6-8 fős magyar és külföldi csapat gyakorlatilag most 0-24-ben a listázás körül dolgozik, de az Olti most adott több interjút, kiemelt kriptó és blockchain fókuszú médiának. Meg fognak jelenni cikkek, a Forbes.com-hoz is eljutottunk,
Magyarországon erről már lehet, hogy értesültetek, de először token vásárlóként jött Árpa Attila, ezután én ismerem már régebb óta, és meglepetésünkre itt összetalálkoztunk, és olyan jól sikerült ez a meglepő találkozás, hogy most már márka nagykövetünké is avanzsálódott, úgyhogy ő viszi a hírünket Magyarországon, és külföldön pedig most 8-10 olyan kiemelt véleményvezérrel, vagy YouTube videó, vagy Twitter tweetek formájában, vagy egy rövidebb cikk, vagy egy más platformon videóelemzés formájában öleljük körbe ezt a nyitó kampányt, ami úgy gondolom, hogy nagyon szépen a tokenre vetíti a figyelmet, nem is beszélve a Bitmartnak a saját felületeinek a reklámozásán, ott is egész jövő héttől 2-3 hetes időszakban kiemelt szerepet kap majd az Aprémió tokenje, az APRA, a Bitmartnak a felületén is, úgyhogy nem állunk meg, itt a decembert azt még nagyon kemény munkával töltjük, majd az azt követő januárt is, úgyhogy ez nem igazán fog megállni, de hát ezért jöttünk, erre szerződtünk, ezt szeretjük csinálni, úgyhogy nézem itt a következő kérdést. Az első volt a 055. Azt én megválaszolom, vasárnap éjfélig. Jó, akkor fogjuk lekapcsolni, ugye? Hát, egy hétfő reggel? Igen, az a kérdés, hogy meddig lehet még 0,55-ön vásárolni. Vasárnap éjfélig, ezt tudjuk garantálni. Van itt egy kérdés a bónuszprogram kapcsán. Itt mindenképpen arra hívnám fel a figyelmet, hogy egyénileg a kapcsolattartóval kérném, hogy egyeztessen. Egy legkésőbb szombaton leadott vásárlás, ez 0,25, ez is a 0,55-re vonatkozik, bocsánat. Igen, tehát vasárnap éjfél. És itt a programban, még a bónuszprogramban részt lehet venni, igen. Jó, több kérdés nem érkezett hozzánk, úgyhogy... Egy vagy két percet várjunk. Még várunk, igen, hogyha valaki szeretne, akkor beírhatja még röviden a kérdését. De addig is én Ricsinek megköszönöm, hogy itt volt köztünk. Mindig isszuk a szavait, és úgy gondolom, hogy iszonyatosan érdekes és hasznos információt tud nekünk, mint marketing kommunikációs szakembereknek, de én úgy gondolom, hogy általános érdeklődőnek is mondani. Van itt még egy kérdésünk a Reserve-vel kapcsolatban, a marketing és charity, tehát itt a tokenomics felbontásáról kérdeznek pontosan. Community Reward Pool és egyéb helyeken milyen vesting érvényes, és a smart contract hogyan menedzseli. Szerintem itt, Tomi, esetleg te megválasztod? Igen, egyébként nem látom az úriembernek a nevét, aki kérdezte, de nyugodtan megkeresett minket direktbe, és ezzel a kérdéssel ez egy picit komplexebb kérdés, mint az, hogy... Igen, Szabolcs, egy kicsit komplexebb a kérdés, mint hogy itt válaszoljak rá. A 42%, tehát ez a reserve ez nem szabadul fel, ugye ahogy említettük, most 10% szabadul fel ebben az értékesítési folyamatban. A következő százalékok, amik fel fognak szabadulni, azok pedig a geológiai riportok alapján történnek a jövőben. De még egyszer mondom, nagyon szívesen elmondom részletesen, hogy működik a dolog, hogyha ha meghagyja az e-mail címét, vagy nem tudom, hogy tud velünk kapcsolatba lépni, de szerintem, hogy meghagyja az e-mail címét, akkor tudjuk. És itt még ez is fontos, hogy olyan custody partnerekkel tárgyalunk a token hosszabb távú elhelyezésével, nyilván mi is biztonságban fogjuk tudni, illetve a token tulajdonosok is nagyon megnyugtató újabb partnert üdvözölhetnek majd így az ökoszisztémán belül. Mikor lesz pontosan a nyitás hétfőn? Van-e fix időintervallum erre? Délután, nem? Igen. Hétfő délután 5, bocs. Magyar idő szerint 5 órától. Jó, nincsen több kérdésünk, úgyhogy köszönjük szépen a részvételt, itt a több száz résztvevőnek, úgyhogy köszönjük szépen. Egy még biztos, negyedévente fogunk hasonló nagyobb lélegzetvételű jelentést tartani, addig is pedig
Zoltán a heti jelentkezéseivel szerintem mindenképpen itt lesz, vagy mi majd helyettesítjük, vagy Tamás, vagy én. És hát az interneten, a weboldalon, szokásos felületeken pedig folyamatosan öntjük az információt rátok, úgyhogy nem fogjuk ezt továbbra sem megállítani. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok, és szép estét kívánunk nektek. Sziasztok, köszönjük! Köszönjük. Sziasztok!